Hello, sziasztok! Nem, most nem a leiratkozatos dologról lesz szó, de attól függetlenül természetesen az még ugyanúgy történik. Most lehet, hogy azért nem érzékelni így a feliratkozó számom, mivel többen iratkoznak fel, mint amennyit levesz a YouTube-ma, amúgy ilyen 40 leggel. Most egy sokkal viccesebb sztorit szeretnék nektek elmesélni, ami már azt hiszem kétszer történt meg. Vannak ezek a shorts videók, majd ezekkel kapcsolatban is mondok valamit, az nem feltétlenül ilyen nagy hiba, csak szintén érdekes. És ugye én töltögettem fel ezeket, az elején nagyon-nagyon durván nagy sikernek örvendett, amiatt is pörgött mennyire a feliratkozó szám, ha megnézitek. Az első pár az nincsen 50 ezer megtekintés alatt, tehát mindegyik fölötte teljesített. Aztán utána szépen elkezdett lecsökkenni. Felraktam, mit tudom én, már ez olyan hónapja lehetett egy videót, nem nézték meg sokan, valamiért nem került be így az embereknek az ajánlott oldalra, és viszonylag kevés megtekintés volt rajta, de azért már így közel járt az 1000-hez, és akkor így nézegetem, este tudod, hogy megvan-e már az 1000, valami milyen 900 valahány körül volt, aztán ránézek, még mindig 900, így a konkrét számot nem is néztem, de amikor egy óra múlva még mindig 900 volt, akkor így elkezdett gyanús lenni. Aztán, amikor már 800-ra ment, mondom, most én biztos, hogy rosszul látok, vagy félrenézek valamit, de hogy megtekintés hogy tűnhet el? És nem, kajakra folyamatosan tűnt el a megtekintés. Ezt be is küldtem a szponzor csoportba a képeket, várjatok, ide bevágok párat. Mindegy, ezt a képet nem találtam meg, de ne aggódjatok, csináltam a mostani jót. Tehát ez megtörtént, egy fél napon keresztül így tűnt el a megtekintés, aztán meg újra ment fel. Tegnapi napon megint felraktam egy ilyen rövid videót, egészen jól ment, már 600 valahányan látták, aztán bam, megint megindult lefele, és ezekről készítettem screenshotot, majd nézzétek az időt meg a megtekintést, tehát ahogy megyünk előre az idő, a megtekintés úgy csökkent. Tehát láthatjátok, hogy 550 valamennyiről lement 538-ra, de előtte már volt 600-on is. Ez egész éjjel így ment, aztán reggeltől megint elkezdett felfele menni. Illetve a másik dolog, amit még mondtam, hogy elég érdekes, azok a megtekintés számok. Tehát, amint említettem az elején, ezek a short videókat brutálisan sokan nézték, tényleg ilyen 50 kötőjel 100 ezer megtekintés volt az összes. Most igazából tök ugyanolyan videókat töltök fel, jó, ha megnézik 2000-en. Ez is így, hogy? De tényleg, ezek már nem is érdekelnek, mert valószínűleg megint az lesz, hogy majd egy idő múlva újra bedobja ajánlatba a videókat, de ez, hogy mínuszban vagy a megtekintés, ez nagyon durva. Jaj, ezt nézzétek, megtaláltam egy régi screenshotot, ahol le van fotózva az, hogy mínusz egy megtekintés. De mindegy, igazából annyira nem lényeges, hát a leiratkozatos dolog az eléggé fusztra, hogy már 2 éve történik, de látjátok, hogy elengedtem ez a megtekintés, erről a megtekintéses dologról viszont mindenképp akartam beszélni, mert ez már szerintem inkább vicces, mint szomorú, hogy egy ekkora cégnél ilyen megtörténhet. De mindegy, ha van valami hozzáfűzni valótok, azt várom kommentbe. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, szép hétvégét mindenkinek, sziasztok!